Hallja, mit mondok magának, ne vállaljon el babajának, Taja nem vállal babajának, elvállaljon el utításnak. Figyelj! Megmulatok, mert jó kedvem van, én nem van. Táj, fogjátok meg a borat, táj, ki nem iszik, az nem marad. Táj, is a végé put-put-ló lé, táj, táj, Gyere ide! Nem ad! Noénak kint van egy ekkora pohár. Nagyon nagy. Van benne viszki. Hozd be. Bravo. Na, Zoltán, egy gyújtót kérek elsőnek. Aztán meg azt a dalt szeretném kérni, hogy... Nem, azt szeretném kérni, hogy felveszem a zöld tenyem, a lakcipőm, a nyakendőm. Gyere! Neritál, na-ra-na-na. Na-da-ra, csédara. Neritál, na-ra-na-na. Ez itt a Gypsy Five! Terapita! Legyen a kis keserű speciálba. Jad és énekel. Mert miért nem? Mert akusztikban. Nem. Az is jó. Bocsánat. Bocsi. Na, csinál csak. Valami egy kicsit finomabbat, mint kéne elő. Komolyan. Nem, egy ilyen, tudod mit? Egy ilyen, már lejjebb veszem. Szia, apa! De nem lejjebb! De nincs is benne, már elküldöm neki. Jó az. Ez mi? Elküldöm apámnak alá. Jó, nem az. Hajrá, Ronaldo. Sui. Na, így jó. 2-1 volt. Most mennyi van? Hol nézed a meccset, tesó? Sehol nem nézed a meccset?
Majd akkor én figyel. Hopp. 2-2 van. Vége. Töndetlen lett. Melyik? Majd most bekezdi, csókolom, de Abból a gyümölcsöket is meg kell enni. Várjál! ide hozzá, légy szíves. Tesó. Így. Úgy. Egyetek, Na, akinek... Mentem haza, szia. Hagyj hozzam be a Noé viszkit. Ez így jó! Kikapcsoltad el. Bocsánat. Ott a viszki. Mikkel? Hol van? Baszki. A tea nem tudom, hogy hol van, amíg nem tudod, hogy hol van. Van a tea, itt van. Pedig videózom már magunkat. Testvérem, ez most komoly lesz, odafordítsad. Macsikát ki szeretném hívni. Hajrá, Portugál. Egészség mindenkinek. Egészség. Egészség. Mindenkinek az egészség. Igen. Egészség. Egy szót kérhetek, Savali. Nyugodtan. Hé, Zsolti. Nem baj, ne foglalkozz. Keresztelő lesz! Egy szó. Kérhetek. Ne, Nem várja. nagyon ismerek úgy igazából senkit a Noé meg a Domin kívül, meg a házigazdágon kívül, de köszönöm szépen, hogy befogadtatok, és jól érezzük magunkat együtt, és továbbra is érezzük jól magunkat, és mulassunk még egy kicsit, igaz? Úgy adja jó Isten, Zsoltikám. Ó, hé, a cuccot és... Nem hiszem el a fekva. Mi van? Köszönöm, hogy jöttél. Nem baj, örülök neked nagyon. Tesó, Mit önthetek? hamar. Mit Tesó, önthetek? nagyon korán jöttél. Mit önthetek Christopherrel? Van Jameson. Jó. Tesó, nagyon korán jöttél. Vagyis nem látok a kezembe italt, és nagyon zavar. Percig fogok. Tényleg zavar. Ne röhögjél! Magyika, hol az italod? Adjatok egy poharat, hogy egy... Hát de hol van az italod? Hol van? Csak. Behozzam, magyarok? Nem jó. Hát de... Hosszanás jön. Ámen. Abból megy. Ezt az egyet vedd fel, aztán kikapcsolhatod. Nem tudom már, de ezt érzem, amióta megláttalak. Nem tudtam ezt, abban a percben meg is csókoltam. Mert nem adnál a kép, egy nagy világon senkiért, senkinek sem áll. Harcolni, ha kell, a kegyeidért, bárkivel egy életre elmondom neked. Ennyiben után is mit jelentesz nekem? Hisz amíg voltál, addig én nem tudtam, hogy mi az a szerelem. Csak hittem, hogy tudom, és éltem boldogat életemet. De most már tudom, te jelented, Ez majd volt. nélküled visszasaknak. Köszönöm én is örülök, hogy itt vagy.
Van még benne, halljak meg! Era tanto tu che varietà, maricas tu cabeza, giocami la che sei la che trai me. Che si cato santo carino, dai giacio carino. Hallod? Kami Szóval álljon, hogy hagyjuk el, akár videót ijeszteni. Soltanto tristezza brama, uno cammino a piedad. De már régen. Előbb tudtam, de már régen. Még? Én is itt elhagyjam a kocsimat. Iszunk. Vigyázz! Nem égték ki. De nincs. Machucar, Abriga-te,